sziasztok! Most a konyhából jelentkezem. Egy szimpla mosogatást mutatok nektek, ahogy én csinálom minden nap. Nem bonyolult, semmi különös nincs benne. Az egyetlen, ami különleges, hogy semmilyen műanyagot, illetve semmilyen eldobható eszközt nem használok a konyha rendetételénél. Elsőként, amit tudok, bepakolok a mosogatógépbe, mert többnyire azért géppel mosogatok. Elég sok ilyen fa eszközünk van, fa tányérok, reggeliző tányérok, ezeket nem szoktam a gépbe berakni, ezeket kézzel mosogatom. Vannak olyan edényeim, mint például ez a nagyméretű teflon, amit szintén nem teszek be a gépbe, mert a mosogatógépnek a kis tartó fém pálcikái, azok megkarcolhatják a belsejét, és igyekszem minél tovább használni ezt az edényt, nagyon szeretem. Természetesen az ilyen óriási edényeket sem teszem be a gépbe, mert túl nagy helyet foglalnak el, és sokkal gyorsabb kézzel elmosogatni, mint hogy elvegyem a helyet a sok kisebb edénytől, pohártól. A mosogatógépbe bepakolás előtt csak annyira öblítem el az edényeket, amennyire feltétlenül muszáj. Ebben joghurt volt, az látszik, hogy rá van tapadva a szélére. Ilyen lett a öblítés után, így most már berakom a mosogatógépbe. Most éppen egy bolti mosogatógép tablettát fogok használni, mert a házilag készített elfogyott, de a mosogatógép tablettából sem akármelyiket használom. Ez éppen a DM-nek a saját márkás mosogatógép tabletteje. Az érdekessége az, hogy ilyen egészen kicsike dobozban van 30 darab tabletta. Egyedüli csomagolása ez a kartonpapír, amit a papírgyűjtésből, a papír szelektívbe be tudunk tenni, és ezen kívül ilyen foliába csomagolt tabletták vannak benne, ami vízben oldódik. Én általában egy ilyen tablettát félbevágok. A gépet előkészítettem, úgyhogy így is hagyom, most a maradék edényt kézzel fogom elmosogatni. Kézi mosogatásnál többnyire használom ezt a nagy műanyag tálat, mert az öblítés után fönnmaradó szürke vizet, azt ki szoktam önteni a növényekre. Mivel nem használok olyan mosogatószert, ami káros lenne a környezetre, ez teljesen természetes alapanyagból készült, saját magam által készített kézi mosogatószer, ezért nem aggódok amiatt, hogy a növényekben vagy az élővilágban kárt teszek ezáltal. Természetesen nem a tömény, koszos és sűrű mosogatószeres vizet öntöm a növényekre, hanem már az öblítés után fönnmaradó vizet. Mosogatáshoz lufaszivacsot használok. Ennek az a különlegessége, hogy ez már a saját termesztésem. Én itt a kertben, a magaságyásban termesztettem, tavaly előtt vásároltam magot, és abból nőtt ki a lufa tök, ami egy növény, egy tökféle növény. Miután megérik és megszárad a termése, ilyen rostos állagú marad, kicsit hasonlít a tengeri szivacsra. Ha elkopik, elhasználódik, akkor csak egyszerűen a komposztálóba dobom. Az öblítés során keletkező szürke vizet felfogom ebben a tálban, és ezt viszont a növényekre öntöm. Ha komolyabb szennyeződést kellene eltávolítani az edényekről, arra az esetre különböző keféket, mosogató keféket használok. Ha pedig nagyon ráégett edényt kell rendbe raknom, akkor pedig ezt a fémdörzsit használom. Miután befejeztem a mosogatást, a mosogatót rendbe rakom, és a szűrőn összegyűlt fennmaradt ételmaradékokat szintén a komposztálóba dobom. Egy ilyen teljesen egyszerű, régi, sok-sok éves festékes vödröt használok növényi komposztálásra.
pontosabban ebbe gyűjtöm össze a konyhai komposztálható utóhulladékokat, és ezt szoktam alkalmanként kiüríteni és elvinni a kerti komposztálóba. Konyhai papírtörlő helyett egy ilyen kendőt szoktam használni, ebből van egy pár darab. Ez bambusz viszkózból van, ami annyit jelent, hogy egyfajta textil. Hogyha elkopik, akkor komposztálható, úgyhogy beszoktam rakni a komposztba, tényleg nem marad nyoma, tehát egy évben egyszer, amikor átrostáljuk a komposztot, akkor nincsen nyoma egyáltalán. És az utolsó mozzanat, ha szükséges, akkor citromsav használta. Citromsavval óvatosan kell bánni egyébként, mert megmarhatja a króm felületeket. Szóval láthatjátok, így mosogatok én, olyan eszközökkel, amiben semmilyen műanyag nincsen, semmilyen eldobható nincsen, mégis tökéletesen tisztának és komfortosnak érezhetjük utána a mosogatást és az egész konyhánkat. Mindenkinek bátran ajánlom, hogy tegye meg ezt a lépést, hiszen nem kerül semmibe, igazság szerint még kényelmesebb is és komfortosabb is ezeknek az eszközöknek a használata. Úgyhogy bátran próbáljátok ki és vágjatok bele. Hogyha tetszett a videó, akkor várlak benneteket a következőnél is. Örülök, hogy itt voltatok velem, és várlak legközelebb is. Sziasztok!